Énekeld el a cicának a hintapalintát, Regina. Vigyázz meg ne üssön úgy. Hintapalinta. Na, énekeld neki. Lassan, el ne essél. Fogozkodjon a cicus, igaz? Jól, ki ne essen a hintából. Úgy. Másik kis kezét is tedd oda neki, hogy nehogy kiessen. Kis kezét, úgy másik kezét is, ahogy a bal kezét kitetted, a jobbot is tedd ki. Nem? Na, énekeld. Júj, vigyázz, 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 meg ne csapjon. Sziszi.